Népi hagyományok ápolását sosem késő elkezdeni, mondja Kész Mária. A Kézdivásárhelyi Nagy Mózes Elméleti Liceum matematika szakos tanárnője 50 évesen valósíthatta meg gyermekkori álmát, beülhetett saját szövőszékébe, azaz osztovátájába, ahogyan arrafelé mondják. Az elmúlt 4 esztendőben nem csak megtanulta a szövés csinyát-binnyát, hanem már rongyokból, fonalakból igazi iparművészhez illő alkotásokat készít. Kész Máriának ebben a pár éve örökölt feldobói házban adódott lehetősége kis műhelyét berendezni. A lemhényi születésű pedagógus már kisgyerekként érdeklődött a kézműves mesterségek iránt. Gyakran ült édesanyja szövőszéke mellé, vagy éppen kerékkészítő édesapja műhelyében szorgoskodott. Visszaemlékszik azokra az időkre, amikor ámulótekkel figyelte azokat az összehangolt mozdulatokat, amelyek a szövés velejárói. Akkor határozta el, hogy egyszer majd ő is megtanul a szövőszéken dolgozni. Ilyen kellemes gyerekkori emlékem, amikor édesanyám megengedte, hogy beüljek a szövőszékbe, de akkora voltam, hogy ő ült mellettem, nyomta a lábítót, amivel váltották a szálakat, mert én azt nem értem el, megengedte, hogy befűzzem a rongyot, és akkor ketten odaütöttük. Tessék oda befűzni! Már csak megszokásból, de még mindig tanácsokkal látja el tanítványát a 77 esztendős szomszédasszony, Lenke néni. Segítsége nélkül nem válhatott volna valóra Kész Mária álma. Azt mondja, ismeri a mesterség titkait, hisz sok más csalhoz hasonlóan náluk is szőtték a ruhadarabok, ágytakarók, lepedők anyagát. Értettük, mert nagyanyám is szőtt, édesanyja is igen, és így értettem, és akkor Marika, hogy busulta, hogy kéne szőni, akkor elajánlottam a szövőszéket, így úgy fogtunk neki aztán közösen. Lenke néni nem szívesen vált meg a szövőszéktől, hiszen azt édesanyja testvérbátyjától kapta nászajándékként. A faluban családi ünnepnek számított, amikor a csűrben tartott osztovátát évente egyszer-kétszer a nagyszobában felállították, emlékezik az idős asszony. Hát nyilván a szövőt, akkor jött édesanyának a sógorasszony, a Ácika nénim, nagyanyám, és akkor ott kitették a bordács, amikor ezeket a kockásokat szőtték, ők gyufaszállal mind elszámoltak, és akkor úgy vették meg. Hát szőtt édesanyja és zsákot, szalmazsákot, szőnyeget, abroszokot, kéztörlőt, tányértörlőt. Az igényesebb darabok elkészítésének céljából egy újabb szövőszéket is beszerzett Kész Mária. Azt mondja, az alkotás örömét igazából amellett éli meg, mert gyakorlatilag bármilyen népi vagy egyéni stílusú mintát elkészíthet rajta. Egy temetés alkalmából egy gerincei sírból ástak ki egy szoknyadarabot, és onnan rekonstruálták, ezt úgy nevezik a székely felleges rokolya, a fellegek ezek a piros, fehér, zöld sodort szálak benne. Amivel tud, a tanárnő férje is részt vesz a munkában. Egy kiöregedett bicikli válta ezt a csőrlésre alkalmas szerkezetet is. Besegítek a rongyvágásban, besegítek feltekerésbe, bármiben mindent ketten végzünk. Szövés az nem nekem való, mert hosszak a lábaim, nem férek be ebbe a kicsi osztováltában. Egy olyan otthonosságérzetet kelt egy modern lakásban. Igen, melegséget. Népművészetekben jártas egykori tanítványának, jelenlegi kollégájának mutatja Kész Mária rongyszőnyegeit. Úgy gondolom, hogy sok el kell juttatni, mert amellett, hogy egy népi mesterség utóéletét folytatja, de hozzátesz az egyéni kreativitás, mert a geometriai mintákat nagyon-nagyon szépen tudja beleszőni. Éppen algebra órát tart a Nagy Mózes Liceum 8-osainak a tanárnő. Azt mondja, a matematikai ismeretei hasznosak a falak hosszúságának kiszámításában is. Nem volt nehéz összeegyeztetni, mert mindkettő komoly matematikai tudást igényel, csupán az időbeosztással van egy kis gond. Időt pedig, amikor teheti, mindig szakít a szellemileg felüdítő szenvedélyre. Alkotásainak nagy részt elajándékozza, de már egyéni kiállítást is rendezett. A mintegy 1000 lakosú vajdasági Szentmihályon szinte mindenki kertészettel foglalkozik.